Hello, hello, kedves emberek, akik nézik ezt a videót. Ma január 18-a van, vasárnap, és majdnem egy hét telt el azóta, hogy újra itt vagyok ebben a csodálatos országban, és itt most Cleveland, Ohioban, ez egyébként, ahol most állok, ez az egyetem kampuszának a területe, ilyen idő van, ezt megmutatom, tehát ekkora a hó, ilyen nagy halmokban felszórták, és hát így néznek ki az autók, röviden, és nagyon, nagyon megejtően gyönyörű téli tájat látunk. Ahogy itt most sétálok, hát most nincsenek mókusok, bár tegnap láttam egyet-kettőt, ahogy itt ugrált. Most éppen haladok a stúdió felé, ahol ma a rádiót én fogom vezetni. Nagyon izgulok, az az igazság, mert több hónapja nem ültem a keverőpult mögött, úgyhogy remélem, hogy technikailag minden rendben lesz. Tehát még egyszer ilyen idő van, tehát így néznek ki az autók. A havazás éjjel kezdődött, azóta is tart. Ez az egyetem egyik fő épülete, ami most látható. Az is elég szépen jégcsapokkal van megcifrázva, és akkor most megpróbálok áthaladni itt a nagy hóhegynél, balesetmentesen. Keresek egy helyet, ahol rövidíteni tudok. Igen, meg vagyok, és akkor most haladunk szépen. Nem tudom, mi fog látszani ebben a videóban, de én egyelőre nagyon élvezem, és már alig várom, hogy felpakolhassam a blogomra. Tehát mindenkinek üdvözlet! Nagyon hideg van. Tegnap előtt -18 fok volt napközben, ami hát így barátok között is rettenetes, és hát még nem barátok között. És én tegnap dolgoztam, úgyhogy megtapasztaltam, mit jelent -18 fokban telirakott kocsikat tologatni keresztül a kampuszon. Egy jó kis izomlázam van, és úgy aludtam, mint a tej, szó szerint. Úgyhogy, na hát ez itt egy hóval beborított oszlop. Felfedtem ezt is. Emberek is vannak azért, tehát küzdenek. Úgy néz ki, hogy túlélik a dolgot ők is. És itt áll rendületlenül Mária. Nagyon, nagyon szép szobor. Aztán haladunk a stúdió épülete felé, további hóba burkolózott épületek és fenyőfák láthatóak a képen, ahogy ezt remélem, hogy ti is jól látjátok. Ó, ott fújja a szél a havat, nagyon megejtő. És hát felhívom a figyelmet azokra a jégcsapokra, amik ott lógnak le. Elképesztő. Egy ember nagyon telefonál. Oké. Na, hát még van pár percem, de nem fárasztalak benneteket tovább. Mindenkit sokszor puszilok innen a csodálatos télből. Tényleg nagyon szép. Puszi. Hogy kell leállítani?